elég közel van, úgyhogy mindenképp megéri feljönni, egy kicsit felgyorsítani, és kioldott az én bukósisikom, és elhagytam. Sosem tűnt fel, hogy a Khaosanról át tudok vágni a Rampurtre-ra. Na jó reggelt! Itt vagyunk az utolsó napunkon Phuketen, és nézzetek körbe! Süt a nap, hihetetlen, nem úgy, mint az elmúlt 3 napban, amikor szakadt. Van még 2 óránk, pontosan a kicsekkolásig, szóval kihasználjuk a jó időt, illetve a motorunkat. Ezért elmegyünk, csobbanunk egy utolsót egy másik parton, ahol eddig még nem jártunk, illetve gyorsan megnézünk egy kilátót is, majd utána leadjuk a motort, és kicsekkolunk, és elindulunk Bangkokba, úgyhogy induljunk is el. Először csobbanás vagy kilátó? Na, ez mindössze egy 15 perces motorozás volt, és itt is vagyunk fent. Szerintem ez ugyanaz az út, ami a Big Buddhához vezetett fel, nem? Vagyok benne biztos igazából. De hangulatos volt. Teljesen hangulatos, úgyhogy lövünk pár képet, megfigyeljétek a kilátást, és utána lemegyünk a partra csobbanni egyet. Itt egy óriási sólyom, figyeljed. Vagy ez sat, vagy ez sólyom? Mi lehet ez? Na, ezzel a kilátóval meg is vagyunk. Figyeljetek, elég közel van, úgyhogy mindenképp megéri feljönni 2 kép erejére, mert egészen szép a kilátás innen is, meg jó volt felmotorozni. És most el is indulunk villámgyorsan vissza a partra, mert szerintem mennyi, egy fél óránk maradt, Miki? Hát egy fél óra visszavinni a motorokat. Egy fél óra visszavinni a motorokat, meg csobbanni egyet, vagy hát legalábbis fél óra szabadidőnk van. Na mindegy, szóval szerintem a Kata Noira fogunk lemenni, ami egy kisebb part, mint a Kata vagy a Karon, viszont sokkal hangulatosabb szerintem, úgyhogy induljunk is, és mindjárt onnan jelentkezünk. Na és át is értünk, tényleg csak egy 5 perces robogózás volt a kilátótól, és amit tudnotok kell erről a helyről, hogy amikor 2022-ben itt jártam, és akkor is sokat esett, de akkor azért volt szerencsém felfedezni több partot, akkor ez és a Nai Harn nevű part volt az én személyes kedvencem. Ez a Kata Noi, mindjárt megmutatom, ahogy említettem, sokkal rövidebb part, mint mondjuk a Kata vagy a Karon, viszont tök finom volt a homok, és hát nézzétek meg, szerintem egy kicsit trópusibb hangulata van, mint a másik 2 vagy a 3 nagynak, úgyhogy meg is mutatom nektek, itt fogunk most csobbanni egyet, 10-15 perc, és ennyi időnk van kicsokkolás előtt. Na figyeljétek! Meg is vagyunk, leadtuk a robogót, visszakaptuk a depozitot. Azt azért tudni kell, hogy az első nap Miki leszakította a bukósisakának a lehajló plexiét, mert folyamatosan lecsapta az arcára és széttörte, úgyhogy az vissza lett pillanatragasztózva, de működött. Illetve most, ahogy jöttünk visszafele a Kata Noi partról, elkezdtem egy kicsit felgyorsítani, hogy kielőzzek egy tötymörgő kocsit, és kioldott az én bukósisikom a fejemen, és elhagytam, úgyhogy meg kellett álljak. Azt hittem, hogy szana széttörik a bukósisak, de szerencsére nem lett baja. Szóval elég nagy mákunk van, hogy visszakaptuk rendesen a depozitot.
Na de mindegy, most megyünk, bepakolunk és kicsekkolunk. Amúgy a motort itt egy tök szép templom mellett béreltük. Gondoltam rá, hogy megnézzük valamikor, de hát ezt a tervet is keresztbe húzta az időjárás. De hogyha nektek lesz időtök, akkor menjetek be, mert tényleg jól néz ki. Na mindegy. Amúgy a néni eléggé morcos volt, hogy vissza kellett adni a pénzt. Na már ki is csekkoltunk, lezuhanyoztam, és most meghívtam a Grabet, ami kivisz minket a reptérre, viszont 1000 watt, úgyhogy nem olcsó, illetve 1 óra 15 perc a menetidő, szóval számoljatok vele mindenképpen. És elvileg mindjárt ide is ér a taxink. Thank you very much. És meg is jöttünk a reptérre. Mindössze egy 10-15 perc alatt simán átjutottunk a security-n, és le is dobtuk a táskánkat. Úgyhogy most már csak egy jó óránk van addig, ameddig indul a gép, meg beszállítanak minket. Úgyhogy igen. Igen, és ettünk is egy jó kis hazai ízeket, egy kis McDonald's-ot. Kipróbáltam itt a Samurai Burgert, ami egy édeskésebb ázsiai változata a McFarmnak. Egészen jó volt. Úgyhogy nagyjából ennyi. Még egy említésre méltó dolog. Sose gondoltam volna, hogy idáig fogok süllyedni vagy jutni, de beálltam a mai divat közé, a Gen Z generáció közé, ugyanis a kényelmet választom utazások alatt a szépség helyett, de meg is mutatom, hogy miről beszélek. Figyeljétek! Hát igen, manapság azt gondolom, ez a menő iszonyatosan hülyén néz ki, de legalább nagyon kényelmes, úgyhogy ez van. Amúgy ez nagyon durva, hogy mennyire nyomatják a klímát itt egész Tájföldön. Itt is szerintem mennyivel lehet hidegebb, Miki? Vagy 15 fokkal? Szerintem ilyen 20 fokra lehet állítva, 20-22 fokra lehet állítva a klíma úgy általában mindenhol. Tehát ezért néha bemész a 7-Elevenbe, akkor jó egy kicsit hűsölni, de most itt a reptéren, hogy már egy órája várunk, mindjárt megfagyok. Tehát elférne egy pulcsi. Na mindegy, most már lassan beszállunk a gépbe, és remélem, hogy ott nem lesz ennyire hideg. Jó beleásítottál. Jól lerakta. Ezt egy kicsit odavágtuk, de legalább lett vagyunk. Thank you very much. Bye bye.
Figyelj, szerintem ez. Nem? Excel, az a... Egészen kis kellemesnek néz ki. And we require a deposit of 500 baht. Okay, I saw that. There you go. The elevator at the right hand side. So Okay. 217, 215. Na mennyi? De roncsi. És végre eljutottunk odáig, hogy 2 külön ágyunk van. Szóval ez a szállásunk az utolsó estére itt Bangkokban. Ez az Excel Hotel Bangkok. És ezért fizettünk egy éjszakára 8400 kemény forintot, vagy 8500 forintot. És ez valami régi szálloda lehet, amit most újítottak fel, szóval minden teljesen új, patent, a kanapé, még rendesen festékszag is van, vagy legalábbis én azt érzem. Kilátás az nincsen, ugyanis az ablak be van deszkázva, de attól függetlenül teljesen korrekt, úgyhogy megint csak jó, és elvileg itt vagyunk egy 10-15 perc sétára a Khao San Roadtól, mert ez alkalommal tanultunk az előzőekből, és nem a Sukhumvit 11-et választottuk, ami, mint kiderült, a mondhatni piros lámpás negyede Bangkoknak, úgyhogy jó lesz itt nekünk a Khao San mellett. Mindössze 15 percre lenne a szállástól a Khao San Road, de benéztem az egyik utcát, úgyhogy a 15 percből 30 perc lett. A lényeg, hogy megérkeztünk, és az első megállónak be is tolok egy jó smoothie-t. Marakuja mangó, én erre esküszöm. Legjobb. Mindössze 50 baht, tehát 450 forint. เมื่อวานมันก็หนักเกินแล้วมันผ่านมาเมื่อคืนเมื่อวานมันผ่านมา Isteni. Amúgy, ha nem túl későn érkeztek a Khao Sanra, akkor még kibírható az utca, és alkalmas arra, hogy akár szuvenériket itt vásárolgassatok, mert szerintem olyan 8-9 óra fele megindul az őrület, akkor elég nehezen kibírható. Wait, I like this one. But 500, okay? 500? yeah, Okay. I wrap it for you. Okay, thank you. Azt a maszkot az előbb 1200-ért akarták odaadni nekem, átmentem 2 bolttal arrébb, és látjátok, sikerült 500-ra lealkudnom. Igaz, hogy utána még vettem tőle 4 pólót, úgyhogy költöttem nála rendesen, de mindig alkudjatok, és legyetek bátrak, legyetek bátorak. Wanna tell you that I love you and much more, but I just can't find the words now. I don't wanna keep it to myself, but every time I open my mouth and stop by my pride, yeah, I'll be typing then deleting. You must think I'm so confused. Hetedjére vagyok Tájföldön, de még sosem tűnt fel, hogy a Khao Sanról át tudok vágni a Rambutri-ra, a Suzy Walking Street-en. Óriási felfedezés, eddig mindig körbe mentem, úgyhogy holtig tanul az ember. Szóval a vásárolgatást szerencsére egy óra alatt le is tudtuk, és egy tuti tipp a számotokra, hogyha a Khao San túl sok lenne, akkor gyertek át a Rambutri-ra, sokkal hangulatosabb, sokkal nyugodtabb, árak közel hasonlóak, vagy igazából a ti alkuképességeteken múlik, de tényleg nekem ez a kedvenc utcám itt Bangkokban, a Rambutri, úgyhogy mindenképp jegyezzétek meg, hogy erre jártok, mert tényleg nagyon hangulatos. Most beültünk egy jó vacsorára, eszek még egy jó tom yumot, 150 baht ér mindössze, és aztán pedig eltesszük magunkat holnapra. Holnap lesz az utolsó nap itt Tájföldön, vagyis Bangkokban. Reggel
felmegyünk a felhőkarcolóba, és még délután én is csinálok valamit, miután Mikit is elbúcsúztattam, mert ő hamarabb repül vissza, ő megy Budapestre, én pedig megyek Varsóba. Úgyhogy, ahogy egyedül indítottam ezt az utazást, egyedül is fejezem be. De nem mindegy. Srácok, hogyha már eddig itt maradtatok, akkor még ne zárjátok be a videót, ugyanis szeretném nektek megköszönni a támogatásotokat, ugyanis az utóbbi időben kaptam tőletek szuper köszöneteket, ami rengeteget jelent számomra, ugyanis ahhoz, hogy ennyit tudjak utazni, és hogy fent tudjam tartani ezt az életformát, minden típusú segítség rengeteget jelent, legyen az komment, like, szuper like, bármilyen segítség számomra, és ez rettenetesen ösztönöz a folytatásra, úgyhogy szeretném nektek név szerint megköszönni, akik szuper like-ot küldtetek nekem. Robert, nagyon szépen köszönöm, illetve Bitpomp Fanatiknak is a segítségét, és mindezek mellett pedig még szeretném megköszönni a támogatómnak, aki nem más, mint Rapaszke Vlogs, akik Buy Me Coffee-n támogatnak és támogatják a munkámat. Mindezek mellett ők ugyanígy youtuberek, mint én, úgyhogy ha úgy érzitek, akkor menjetek át az ő csatornájukra és nézzétek meg az ő videóikat is, ugyanis októberben indulnak ők is egy világkörüli útra, úgyhogy érdemes lesz követnetek. Mindezek mellett pedig tényleg köszönök mindent nektek, és ha tehetitek, akkor kérlek iratkozzatok fel, osszátok meg a videómat, és lájkoljátok. Köszi szépen, sziasztok!